Na hello! Ez itten a civilizáció, vagy mi a szar. Ott egy szar. Mint látjátok, van itt sokféle kőzet. Ja? Ledobált kőzet. Na igen. Sajnos erre csak 1-2 perces videó félred, úgyhogy vagy több. De hát van ilyen. Ne, szarba kell mászni. Lépkedjél szarba. Nem? Nem. Na jó van. Tovább. No itt már ez tisztább. Ki tesz téged fel, hülye gyerek? Na. Menjünk. Itt már van áram. Minek megyen a fénye? Mi? Minek megyen? Ja? Jó van. Elfelejtettem kikapcsolni a lakut is. Így. Ez ilyen szar. Na de fos. Nézzétek milyen fos. Na. Nem a 2 percnél jár, ugye jó? Minek ide áram? Nem is értem. Azt a kurva. El kéne arra menni. De inkább nem. Inkább az úton. Mint a nagyok. Tudjátok, nagyok. Ezzel búcsúzunk is. Hello.